Köszöntöm az ismerős nézőit, és leginkább a Dunaföldvári nézőket, akik a közelmúltban láthatnak bennünket a TAR Kft. Kábelrendszerén, és hát ezzel is bővült a nézettségi körünk, ezzel is bővült azoknak a száma, akik hát tulajdonképpen érdekesek mindannyiunk számára, és hát Dunaföldvár hogy ne lenne érdekes, Tolna megye egyik meghatározó települése, és sok szeretettel köszöntöm a település első számú emberét, Nagy Gábornét, aki ismét egy hölgy, ugye, és ez mindig érdekesebbé teszi ezt a pozíciót, hiszen azt hiszem, hogy a mai világunkban, amikor még mindig vitatkoznak azon a tudósok is, hogy mennyire lehetnek karrieristák a nők, és mennyire kell a tűz mellett maradniuk idézőjelbe, addig mi izgatottan faggatjuk azokat, akik bizony egy, úgy mondjam, nadrágos szerepet vállalnak a mindennapokban. Hát Dunaföldvár azt hiszem a közelmúltban az út átadással került a figyelem középpontjában, de hát egyéb más feladatok is vannak talán ezzel kapcsolatban, és hogy érzik magukat, polgármester asszony, így az év vége felé, hogy vannak? Köszönöm szépen a meghívást, és én is nagy szeretettel köszöntöm a kedves nézőket. Nagy öröm számomra, hogy Dunaföldváron is lehet fogni a Tolna Táj Televíziónak az adásait. Ezzel bővült tulajdonképpen a kínálat, és egy kicsit a dunaföldváriak jobban megismerik a megyét. Nagyon régóta tapasztaljuk azt, és érzékeljük azt, és nagyon kedves, hogy azt mondta, hogy a megye egyik jelentős települése Dunaföldvár. Kicsit messze vagyunk Szekszártól, és néha-néha a hírekben is korábban, amikor már a mi saját kábeltelevíziónk átvett néhány Tolna megyei tévéhírt, akkor abban bizony Szekszárd környéki települések voltak túlsúlyban, és Dunaföldvár nagyon-nagyon ritkán került szóba. Éppen ezért öröm számomra, hogy most minket is megismernek, mi is megismerjük egy kicsit jobban a megye településeit, az itteni történéseket. Hát ugye még mindig önöknél maradva azt hiszem, hogy a jelentőségét, tehát fel se tudnám sorolni azt a sok mindent, amiért érdemes elmenni önökhöz. Tehát rengeteg látnivaló, szép, hangulatos belváros, ami talán most az autóforgalom átalakulásával még szebb és még hangulatosabb lehet. Mennyire lehet azt mondani, hogy attól függetlenül, hogy mondjuk ha a televízión keresztül nem is, de egyébként kíváncsiak, nem azt mondom, hogy nem voltak a televízión keresztül kíváncsiak önökre, hanem nem láthatták eddig önöket, de egyébként az emberek mennyire kerekedtek fel, és volt turisztikai célpont Dunaföldvár? Igazán szétválasztani nem lehet, hogy mennyire a turisztika miatt, mennyire az átmenő forgalom miatt, hiszen azt hiszem, hogy elsősorban a nagy átmenő forgalom volt jellemző a mi településünkre, meg még most is pontosan ugyanez a helyzet, hiszen észak-nyugat, dél-kelet irányba itt haladnak át nagyon fontos útvonalak. Ugye, amíg a Szekszárdi híd nem épült meg, addig a mi hídunk volt Budapest és Baja között az egyetlen átkelési lehetőség az Alföld irányába, és Dunaföldvári autóbusz pályaudvaron meg lehet figyelni azt, hogy milyen hatalmas átmenő forgalom van, hiszen a szegedi autóbusz, amelyik Győrbe megy, vagy a nagykanizsai, amelyik Gyulára megy, tehát egy ilyen keresztirányú, nagyon komoly forgalmat lebonyolító, átjáró Dunaföldvár. Tulajdonképpen az ország közepén van, és tényleg valóban, ahogyan mondta, nagyon szép adottságokkal, természeti adottságokkal megáldott település, de nem csak természeti adottságok vannak, hanem épített műemlékek is, például a késő barokk korból a gimnázium és a ferences rendi templom, de hát nagyon jelentős a vár, mint egy igazán nagyon szép épület együttes, és hát nagy öröm számunkra, hogy ebben az évben megnyertük az Orpheus pályázaton a vár felújítására, illetve a környezetében lévő utaknak a felújítására egy nagyon komoly összberuházás értékét tekintve 600 milliós teljes beruházást, amely én azt gondolom, hogy még szebbé fogja tenni azokat a részeket, amelyek egyébként is szépek és megtekintésre érdemesek. Való igaz az, hogy a mi településünknek megmaradt egy nagyon szép történelmi belváros mag része, amelyet idáig nem igazán tudtunk élvezni, hiszen hatalmas volt az átmenő forgalom, és az átmenő forgalomnak elsősorban a
nagy tehergépjármű forgalmi része volt az, ami igazán teher volt a város számára, mert füst volt, zaj volt, rezgések voltak, volt olyan épülete az önkormányzatnak, amit le kellett bontani, mert annyira összerepedezett. Folyamatosak voltak a pincebeszakadások, közműcsőtörések, tehát most én azt gondolom, hogy elkészült az 52-es út elkerülő szakasza, amely nagyon szép lett. Én azt gondolom, hogy érdemes onnan is bejönni a városba, mert teljesen más oldaláról mutatkozik meg Dunaföldvár, nagyon szép a látványa. És én bízom benne, hogy azzal, hogy ez a napi 14-15 ezer gépjármű kikerül a városközpontból, egy lényegesen csendesebb és a régi történelmi városrészt igénybe vevő turisztikai forgalom fog majd ott megerősödni. Tulajdonképpen nagyon nagy váltás ez a település életében. Fel kell készülni arra, hogy meg tudjuk állítani, és oda tudjuk vonzani ezeket a turistákat, akik lehet, hogy csak át akartak utazni, de nagyon-nagyon szeretnénk, hogyha a városunkat megismernék, hogyha megnéznék és felfedeznék a szépségeit, hiszen valóban nagyon sok minden van ott. Polgármester, azt, hogy mondhatom azt, hogy ezek nagyon nagy feladatok, de mindenképpen örömhírek, tehát én azt hiszem, hogy így, ha már így egyszer utaltam az év végére, akkor utalok azzal még egyszer, hogy jó talán ilyen gondolatokkal zárni az évet, de ha a másik oldaláról nézem, akkor bizony nagyon nagy felelősség, nagyon nagy teher. Amikor ön ezért a pozícióért ringbe szállt, akkor gondolom, hogy ezek már nagyjából körvonalazódtak. Lehetett látni, hogy ezek a feladatok, ugye égetőek, meg kell őket oldani. Tehát a munkája során, a munkássága alatt nem ijedt meg soha, hogy hát ez esetleg túl sok, túl nagy, nem fog sikerülni. Hogy viseltetik ezzel valaki, aki tudja, hogy mire vállalkozik? Nekem az eredeti foglalkozásom az magas építőipari üzemmérnök. Én 16 évet dolgoztam a kivitelező építőiparban, és utána 4 évig dolgoztam Pakson, az akkor még városi tanácsnál, fejlesztési feladatokon, és azután kerültem vissza Dunaföldvárra, ott is egy vállalkozás fejlesztési irodát vezettem. És talán a szakmámból eredően is én ilyen építő ember vagyok, és nem nagyon voltam megelégedve azzal a fejlődéssel, ami Dunaföldváron az akkori időkben és az előtte lévő időszakokban történt, és azt reméltem, hogy én egy kicsit többet tudok majd tenni. Persze kívülről egészen másként látszik a helyzet, és amikor az ember már benne van, akkor jön rá, hogy milyen komoly felelősség és milyen komoly nehézségek akadályozzák az embert a tervei megvalósításában. Hát ez elsősorban a pénzhiány. Most ma este egy vállalkozói fórumot fogunk tartani Dunaföldváron, aminek az a lényege, hogy minden évben összehívjuk a dunaföldvári vállalkozókat, az első 10 legsikeresebb, legnagyobb adófizető vállalkozót megjutalmazzuk egy oklevéllel, utána van egy állófogadás, egy kötetlen beszélgetés. És most, hogy készültem erre a vállalkozói fórumra, hogy tájékoztassam a vállalkozókat arról, hogy tulajdonképpen az önkormányzat milyen feladatokat valósít meg, milyen beruházásokat próbál elkészíteni, akkor kiderült, hogy a 2004-es évben az összes beruházásunkhoz, kivéve egy, az útépítési beruházások, minden beruházásunkhoz valamiféle támogatást vettünk igénybe. Tehát ez azt jelenti, hogy rettenetesen sok pályázatot nyújtunk be, igyekszünk a szűkös kis forrásainkat kiegészíteni, és egyetlen egy téma, ez az útépítés, amelyik egyébként egy nagyon komoly 370 millió forintos beruházás, és Dunaföldváron 27 utcában készül el az aszfaltos út. És azt hiszem, hogy ez már nagyon-nagyon régi, jogos igénye a lakóknak, hogy ezek a sáros utcák végre járhatóak legyenek, tehát ez van folyamatban. De az összes többi beruházásunk az mind valamilyen állami forrásból, vagy Európai Uniós forrásból kiegészítő támogatással tud megvalósulni. Hát egész embert kívánó feladatok. Mit szól mindenhez a család? Mennyire partner abban, hogy a házasszonya egyben ugye a város életét irányító személy is? Tehát tulajdonképpen ez már a harmadik ciklus, tehát hozzászokhatott a család, igen.
A férjem az egy nyugodt természetű ember, és nagyon sokszor ő biztat arra, hogy csak higgadtan, csak nyugodtan, és ne idegeskedjek. Egyszer nem mondta azt a párja mondjuk az első ciklus, vagy a második ciklust követően, hogy meg ne próbáld még egyszer. Nem, valóban nem. Tényleg mondhatom, hogy ott áll mögöttem. És két nagy fiam van, mindegyik házas már, és nem velünk élnek, tehát ott náluk csak a hétvégén az unokáknak örülhetek, és az egy ilyen nagyon kellemes családi elfoglaltság, de egyébként már az ő családjaik problémája az már a sajátjuk, úgyhogy tulajdonképpen a napi gondokban a gyerekekre mosás, főzés, ami korábban volt, az már nincs. Sőt, hát még a férjemre sincs, mert tulajdonképpen ő az, aki bevásárol, meg hétközben vacsorát főz, hál' Istennek nagyon szeret főzni, és én csak hétvégén főzök, úgyhogy ezzel nagyon sokat segít nekem. Mert van, amikor este olyan 8-9 óra felé jut eszem, hogy úristen, van otthon vajon kenyér, de szerencsére ő megveszi. Nincs olyan, nem fordulhat elő, hogy nem lesz. Azt hiszem, hogy az a szép ebben, hogy amikor beszélgetek olyan polgármesterekkel, akik több cikluson át, ugye, ahogy az ön esetében is ez így van, fennmaradnak, hogy tényleg, hogy azok a magok, amiket mondjuk ők elültetnek, azok tényleg még az ő irányításuk alatt érnek be. Tehát sokszor ugye látjuk, hogy valaki elkezd valamit, de jön a következő, másképp gondolja. Ez nagyon jó, és én azt gondolom, hogy ez tulajdonképpen több szempontból is jó lehet. De hogyan lehet azt elérni? Hogyan lehet megmaradni, mondjuk az ön esetében 3 cikluson keresztül? Igen, hát én is azt gondolom, hogy az nagyon fontos, hogy ha az embert megválasszák, akkor nagy bizalom alapján kell, hogy oda kerüljön arra a helyre, mert akkor talán hosszasabban tudott maradni. Ez nem olyan pálya, amelyikben 2-3 év alatt nagy eredményeket lehet elérni. Ahhoz, hogy az embernek kialakuljon a kapcsolatrendszere, hogy beletanuljon ebbe a szakmába, mert azért ez is egy szakma méghozzá, egy nagyon sok ismeretet, nagy rugalmasságot, nagy nyitottságot, nagy empátiát igénylő szakma, amelyiket bizony nem nagyon tanítják iskolába. Tehát ezt az ember általában gyakorlat során szerzi meg. És én azt gondolom, hogy ha 4 évig az ember mindent megtett azért, hogy előre mozdítsa a településének a fejlődését, az ott élő emberek érdekében dolgozzon, akkor ezt észreveszi a lakosság, és akkor ezt meg is hálálja azzal, hogyha az ember szeretné folytatni, akkor azt támogatják. Hát az én esetemben is így történt. Az ön esetében előny vagy hátrány az, hogy ön nő? Meg lehet ezt egyáltalán ezt így fogalmazni? Van ennek jelentősége ezen a területen? Én azt gondolom, hogy vannak nagyon jó talpra esett polgármester kollégák, akik tényleg a nagyobb városokat is vezetnek, mint például nyíregyházi polgármesterasszony, és vannak egész kis településen nem teljesen megfelelő férfi kollégák is. Tehát az embere válogatja. Vannak olyanok, akik alkalmasak erre a pályára, és vannak olyanok, akik nem igazán. Vannak egyciklusos polgármesterek is vannak, akik már 30 éve vannak ezen a pályán. Tehát ha az illető alkalmas rá, akkor az előbb-utóbb be is igazolódik. Mi a véleménye arról? Ez egy tanulmány, a közelmúltban olvastam róla, aminek tulajdonképpen az volt a lényege, hogy felmérje, hogy a nők mit szeretnének a politikában. És az volt a tanulmány vége, hogy a nők 62%-a több beleszólást szeretne a politikába, több szerepet szeretne a nőknek a politikában. Én azt gondolom, hogy ez annak a következménye, hogy a nők teljesen más szemléletűek, mint a férfiak. Nem szeretik szerintem az öncélú hadakozást. Tehát az, ami manapság megy a politikába, hogy ember-ember ellen küzd, és nem pedig a közös cél a fontos, hogy tulajdonképpen Magyarországot ebbe az új helyzetbe ki kéne húzni abból a kátyúból, ami benne van, vagy amiben van, és megjelölni egy olyan irányt, egy olyan utat, ami a lehető leggyorsabban viszi előre az ország fejlődését,
ebben mindenképpen konszenzusra kéne törekedni. Ezzel szemben az ember azt látja, hogy kicsinyes, egymást bántó piszkálódásokkal van tele a napi politika, ahelyett, hogy a közös gondolkodás kerülne előtérbe, hiszen mindkét párt vezetőit és pozícióban lévő politikusait azért választották meg, mert hittek az emberek abban, hogy ők a mi közös boldogulásunkat akarják. És hát ezt sajnos nem lehet tapasztalni. És én azt gondolom, hogy a nők egy kicsit olyan inkább békét teremteni vágyó és békét akaró emberek, és nem élezik az ellentéteket, hanem azokat megpróbálják egy kicsit feloldani. És én azt gondolom, hogy erre nagyon-nagyon nagy szükség van a mai politikában, és ezért jó, ha minél több nő veszi ki a részét ebből. Polgármester asszony, jut-e valamire még idő a munka mellett? Ugye említette, hogy az unokák, a család többnyire hétvégén jöhetnek, úgymond akkor lehet velük, de egyébként aztán lehet, hogy van valami olyan, ami a hétköznapokban is, ha csak egy picit neki kapcsolja, van valami különleges szenvedélye, hobbija? Én nagyon szeretek úszni. Ha tehetem, télen is, nyáron is azért elmegyek Dunaföldváron, nagyon szépen felújítottuk a strandfürdőt, és reggel le lehet menni úszni, és bizony nagyon kevesen fedezték föl azt, hogy a reggeli úszás egyrészt milyen egészséges, másrészt pedig, hogy ott van a lehetőség helyben, és nem kéne ezért elmenni. Télen sajnos csak a melegvizes fürdő van ment, és azért az nem ugyanaz. Nagyon szeretek utazni, amire bizony hát évente legfeljebb csak egyszer-kétszer van lehetőség, és olvasni nagyon szeretek, de hát ez is bizony elég ritkán adódik, hiszen nem tudom, talán én nem jól osztom be az időmet, vagy annyira szeretnék eredményes lenni a munkámba, hogy örökké ezzel foglalkozom. Tehát ha elmegyünk valahova kikapcsolódni, akkor is néhány nap kell ahhoz, hogy az ember el tudja felejteni az otthoni problémákat, de ha meglát valami hasonló dolgot, hogy na abba a városba, vagy azon a településen, vagy abba az országba azt a feladatot hogyan oldják meg, akkor rögtön az ember szeretné adaptálni a saját városára, hogy ha valami jó példát lát, hogy akkor azzal is kicsit fejlesz a saját települését. Nem terhes ez néha? Hát addig, amíg az embernek a szakmája egybeesik azzal, amit tulajdonképpen megvalósíthat, addig azt hiszem, hogy nem, vagy legalábbis több benne az alkotás és az az öröm, amit ez okoz, mint az a fáradtságos, nehéz munka, amivel ezt el lehet érni. Persze nagyon sokszor van, amikor az embert kudarcok érik, és nem tudja megvalósítani az elképzeléseit, de nagy öröm, amikor valami sikerül, és akkor meg tud újulni az ember, és újra neki kezd. Nap mint nap meg kell egyébként küzdeni a fennmaradásért, nem akarom, ez olyan túl nagy szónak tűnhet, de azért, hogy mondjuk ne kudarcokkal záruljon az a nap. Tehát így a mindennapi életben inkább küzdelem ez a munka, vagy tényleg meg lehet úgy élni, hogy a jobbítás, a fejlesztés az, ami előtérbe kerül. Ezt most csak azért kérdezem, őszinte leszek, mert nagyon sok kollégájával beszélgettünk már itt ugyanebben a pozícióban, és azt kell mondanom, hogy sokszor inkább a panaszkodás és a pesszimizmus volt jelen a beszélgetés alkalmával, és egy kicsit jó most önt hallgatni, megmondom őszintén, mert nem ezt érzem, hanem egy kicsit végre valami más, talán egy optimistább szemléletet. Én azt gondolom, hogy ha az ember nem optimista szemléletű, akkor nagyon belefárad, belefásul ebben a munkában. Mert bocsánat, hozzáteszem, mindenki beszélt arról, hogy azért optimizmus, és hogy jobb lesz, és hogy csak előre a települések érdekében. Igen, de én azt hiszem, hogy leginkább a pénzhiány az, ami a településeken borzasztó nagy gond. És tényleg valami heroikus küzdelem az, hogy ha már elértünk egyszer egy valamilyen színvonalat, egy valamilyen szolgáltatást tudunk biztosítani a településen élőknek, akkor abból ne kelljen visszalépni. Hát most, hogy állítjuk össze a költségvetés koncepcióját, félelmetes a helyzet. Szóval ennyire rossz még
azt gondolom, hogy az elmúlt években soha nem volt. És azon kell gondolkodni, hogy melyik intézményünket vonjuk össze, hol fogunk létszámot leépíteni, miket építünk vissza azokból az eredményekből, amiket már elértünk. És ez valami borzasztóan nehéz dolog. Tehát mérlegelni kell, hogy esetleg egy olyan dolgot szüntessünk meg, aminek az újraépítése sokkal nagyobb erőfeszítésbe kerül, mint a megtartása. Tehát mérlegelni kell, hogy melyik az, aminél visszalépünk, melyik az, aminél visszük tovább azt a szolgáltatást. De kénytelenek vagyunk felvizsgálni az egészet, mert Dunaföldvár vonatkozásában egy 1,5 milliárdos költségvetésünk van, és itt 200 millió forintos hiánnyal számol a következő évi költségvetésünk. Ráadásul, ugye az előbb említettem, hogy építjük az utakat, és erre 300 millió forintos hitelt kell felvennünk. Ez 2 évi teljes hitelkeretünket viszi el, tehát nincs is több hitelfelvételi lehetőség. És ennek a hitelnek a visszafizetésére is természetesen gondolni kell a következő években. Tehát nem lehet ellehetetleníteni a város gazdálkodását. Folyamatos, mindennapos, megújuló probléma az, hogy állandóan figyelni kell a költségeket. Nem lehet mondjuk a települést jobban reklámozni, mert a reklámköltségek borzasztóan sokba kerülnek. Újságokba meghirdetni például, vagy hírt adni arról, hogy éppen mi az, ami szépül, mi az, ami változik. Pedig én azt gondolom, hogy Dunaföldvárnak most már nagyon-nagyon fontos lenne egy jó városmenedzselés, hiszen most már, és főleg az utóbbi időben és a közeljövőben elvégzendő beruházásokkal tényleg egy csodálatosan szép kis város lesz, amit érdemes megmutatni. De ahhoz, hogy ezt meg tudjuk mutatni, ahhoz azért promóciós anyagok kellenek, ahhoz el kell vinni ezeket az anyagokat kiállításokra, olyan helyekre, ahol megismerhetik. Tehát én azt gondolom, hogy ez borzasztó fontos, ugyanakkor minden nap azzal kell küzdeni, hogy meg kell fizetni a villanyszámlát, a telefonköltséget, az iszonyatos mennyiségű papírköltséget, ami ugye folyamatosan növekszik, és állandó, mint egy olyan házi asszony, aki otthon is arra kényszerül, hogy minden fillért beosszon, és mindent a lehető legjobban hasznosítson. Ugyanakkor ma reggel láttam a valamelyik gazdasági újságban egy kis kérdést, feltették a nézőknek a kérdést, hogy vajon megvannak-e elégedve az önkormányzati gazdálkodással. És a kérdezettek 90%-a nem volt megelégedve, 10%-a mondta azt, hogy megvan elégedve. Tehát kívülről úgy látszik, hogy az önkormányzatok rosszul gazdálkodnak. Pedig én azt gondolom, ha megnézzük belülről, azt a nagyon kevés pénzt, amit nagyon sok felé kell elosztani, megpróbálják a lehető legjobban. Polgármester asszony, a végén egyetlen egy kérdés, ami szinte adódik ezek után, vagyis hát engem kíváncsivá tett mindenképp, de azt hiszem, hogy tudom a választ, hogy ha gondolunk majd a következő megmérettetésre, akkor vállalja-e? Hát ez nehéz kérdés. Ezen én már gondolkoztam sokat, és most még nem tudom eldönteni. Még 2 nagyon kemény év van vissza a választásokig, de én azt gondolom, hogy 3 ciklus az már elég sok. És az ember ennyi idő alatt már le tud tenni az asztalra egy olyan eredményt, amire, ha büszke, akkor hosszú ideig ez úgy megnyugtathatja őt. Illetve én azt gondolom, hogy talán egy fiatalabb, aktívabb, lényegesen agilisabb polgármester jót tenne Dunaföldvár városának. Más választ gondoltam, de ez a válasz is ismerős volt, mert ezt viszont most ebben már tényleg nincs idő belemenni, csak megjegyzem, hogy nagyon sokan mondják ezt, hogy egy fiatalabb vezetőt szeretnének maguk mögött hagyni. Többen mondták ezt. Érdekes, meglátjuk majd. Nagyon jó volt hallani önökről, és hát én biztos vagyok benne, hogy a jövőben többször fognak önnel is dunaföldváriakkal találkozni a nézők. Köszönöm, hogy itt volt. Nem tudom, most már talán még nem illik, de a jövő évre kívánok sok-sok jót Dunaföldvárnak, most már így lassan ez lesz aktuális. A nézőknek a figyelmet köszönöm, várom önöket legközelebb is, viszontlátásra.